helyi foglalkoztatási együttműködések megvalósítása a török-szentmiklósi járásban projekt keretében 2019 után idén is meghirdette Török-Szentmiklós városi önkormányzat a Legyél te az év fiatal vállalkozója a török-szentmiklósi járásban pályázatot. Markó Imre polgármester röviden beszélt a projektről, majd tájékoztatta a jelenlévőket a pályázat céljáról. Az a célunk ezzel a pályázattal is, hogy a török-szentmiklósi járásban, Török-Szentmiklóson, illetve a másik hat településen, Fegyvernek, Tiszapüspöki, Kengyel, Tiszatenyő, Kuncsorba, Örményes településeken a fiatal vállalkozókat, a fiatalokat önkormányzatként is arra késztessük, és ezzel a kis támogatással biztassuk arra, hogy éljenek azzal a lehetőséggel, hogy az álmaikat, a céljaikat vállalkozás formájában valósítsák meg. Azokat a vállalkozókat jutalmazták, akik fiatal koruk ellenére is sikeresek a gazdasági életben, valamint jó példaként szolgálhatnak társaik számára. A közönség szavazatok alapján Pozsa Bettina egyéni vállalkozó lett díjazott. Én úgy gondolom, hogy mindent meg kell próbálni, és amúgy is egy olyan típus vagyok, hogy mindenbe bele kell vágni, és meg kell próbálni, és itt vagyok, és megpróbáltam, és hát kaptam díjat is. Beszélj egy picit a vállalkozásodról. Az én vállalkozásom decemberben indult, kézápoló és műkörömépítő vagyok, és szeretnék fejlődni folyamatosan, oktató lenni később, mestervizsgát szeretnék tenni, úgyhogy irány előre. Milyen érzés, hogy te lettél a külön díjas? Jó, lehetett mondjuk számítani rá, mert hogy ez a közönség szavazás volt, úgyhogy bíztam benne, hogy én sikerül nekem ezt megszerezni. Mi lesz a következő célkitűzés a vállalkozásoddal kapcsolatban? Szeretnék saját szalont nyitni, és ahogy mondtam is, versenyeken részt venni és mestervizsgát tenni, úgyhogy sok tervem van. Egyéni vállalkozó kategóriában Mészárosné Újlakán Marianna részesült elismerésben. A polgármesteri különdíjat hasznos orsolya egyéni vállalkozó vehette át, társas vállalkozás kategóriában pedig a Méber Turk 2006 Kft. Ügyvezetője Deák Csilla kapott díjat. Beszélj egy picit erről a vállalkozásról, ugye nagyon sokrétű a tevékenységetek. Igen, 2006-ban alapította a párom, én 2017-ben lettem az ügyvezetője. Én legfőképpen a Diamond Fitnessnek vagyok az irányítója, és hát aki végzi a munkát, de egyébként autóbérléssel mélytelepünk van, és a galambos pinceborozó helységet irányítjuk. Milyen gondolatok vannak most a fejedben, így a díjjal a kezedben? Hát végis nagyon örülök, hogy van eredménye a munkáknak. Milyen következő célkitűzések lehetnek így a rövid vagy hosszú távon? Én legfőképpen a fiataloknak a sportban lévő előrébb jutását, én lovasoktató is vagyok, és hát végis a Diamond Fitness szeretném én legfőképpen még többet, meg rendezvényeket, ilyen sportrendezvényeket szeretnék. Ez a pályázat a következő években is meg lesz hirdetve, és a kiírók remélik, hogy idővel az egész járásra kiterjed, és a fiatal vállalkozások számára egy célkitűzés lesz, hogy ezt a pályázatot elnyerve saját maguk menedzselésében ezzel több sikert tudjanak elérni, zárta Markó Imre polgármester.